Új királyságok, a nyugat-római birodalom romjai. A frank birodalom kialakulása. Az 5. században a frankok elfoglalták Galliát, az első nevezetes személy Chlodwig, egy törzsfő, aki 482-től 511-ig uralkodott, és a Loire vidékétől a Rajnáig terjedő országot hozott létre. Államát tartósította, a törzseket egyesítette, népével együtt felvette a keresztény vallást. Létrehozta a Meroving dinasztiát, melyben az ő utódai lettek a királyok, akik között szétosztották a már megszerzett birtokokat. Ezzel a királyi hatalom meggyengült, gazdasági alapját elvesztette. A birodalom területekre esett szét. Ezek után a majordomusok, más néven udvarnagyok befolyása és hatalma nőtt. A frank állam egyesítése a Karoling dinasztiához kapcsolódik. Martel Károly egy majordomus volt, nem uralkodó, de megerősítette a központi hatalmat. Jelentőssé tette a páncélos lovasok erejét. A felszerelést az egyháztól elvett, adományozott birtokok jövedelme adta. 711-ben az arabok Afrikából átkeltek az Ispán-félszigetre, Gallia veszélybe került, de Martel Károly a Poitiers mellett 732-ben legyőzte őket, ezzel megállította az arab előrenyomulást és az iszlám vallás terjesztését. A frankok között a hadban voltak páncélos lovasok két oldalról, közöttük a gyalogság, és elől az íjászok nyomultak előre, velük szemben az arab tábor. Martel Károly fia, Kis Pipin nagyvonalúan támogatta a pápaságot, és megtámadta a longobardokat, majd le is győzte őket. És ezért a római püspök, azaz a pápa jóváhagyásával 751-ben királlyá lett koronázva. Ezzel a Meroving dinasztia véget ért, és az új uralkodó család, a Karoling dinasztia került a trónra.